Sziasztok, Leonidas vagyok, és ez az első videóm, amiben nem csak szövegelek. Úgyhogy most ebből bemutatom nektek a Skin Edit alfát, a pre-verzióját. Tudja, hogy nem a legújabb, de nem baj. És ugye itt a nemre mentek, igen, már kezdtem megijedni, hogy nem hozza be. És, hát, ott van. És itt a okra mentek. És itt vártok, hogy betölts ezt a járt, itt is okra mentek, és nem tudom, hogy ez mit ér ki, de itt is okra mentek, és végül is be van töltve, kiválasztotok egy szép szint, face, így ide raktok egy ilyen arcféleséget, és ott már, látjátok, és ott már van is a cucci, így rajzolgathatok rá, csináltok magatoknak olyan egy skint, van mindent. De hogyha az lesz, hogy tényleg csináltok magatoknak egy skint, akkor load, a file loadba bementek, vagy Ctrl-O, az a legkönnyebb, és itt vártok, és itt van az, hogy igen, ez az ikonnal tudtok visszamenni, vagy itt, hogy hova mentitek el, na csak hogy én ezt oda mentettem el, ide, itt a Cair, PNG, és itt van a emberke, aki itt ugye alap Minecraftba is benne van, és hogy őt hogy fogjátok tudni elérni, azért van nekem, igen, ezt is ki kell nyomni, hogy nem. 2 ilyen nemeset fog kirakni, amire azt kell mondani, hogy nem. És itt van egy Minecraft.jar, nektek nem itt lesz, csak én ide raktam, ugye a videó keretein belülre, és itt van, hogy hol van, itt van mob. Arra rámentek, és itt van, hogy Cair, PNG, és akkor ezt kihúzzátok például az asztalra, de én nem oda mentettem el, úgyhogy én végülis, hogyha oda mentettem volna el, akkor azokat nyomom itt a loadba. És hát én szerintem ennyi fért ebbe a videóba, de hogyha nem fog, hát nem tudom, igen, felrakom hogy honnan tudjátok letölteni, és szerintem az pont a következő videóba fog belekerülni, amit még szerintem ma fogok elkészíteni, de az már lényegtelen. Az a lényeg, hogy egyszer fönt lesz, és tudni fogjátok, hogy honnan lehet letölteni, már kezelni is tudjátok. Úgyhogy végül is ennyi az egész. Úgyhogy legyetek jók, sziasztok!